Sziasztok! Itt vagyok Gödön, Csáti Bélánál. Tavaly már csináltunk egy kóstolós videót. Most korán vagyok itt, augusztus elején, úgyhogy a korai fajtákat kóstoljuk, nézzük meg, beszéljünk kicsit a betegségekről, meg megnézzük, hogy sikerültek az oltások. Kezdjük kicsit rögtön a rombiknál, már fáj a fogam rám, egyik legfinomabb fajta. Igaz? Hogy vagy, Béla? Köszönöm szépen, most már úgy jó vagyok. Egy kicsit bántott ez a baleset, de most már ráadásul van egy ilyen műfog kettőnk, és az is lejött, úgyhogy kicsit megbojtott. Hát, nem baj, nekem van fogam, úgyhogy tudok kóstolni. 32 fürt volt rajta. A rombikon? A rombikon. Már letéptél belőle. De már jó be van ér, ez már régen beért. Ez most már be van. Már egy kicsit a nagyon jó. jelei is benne vannak, de kellemes. Azt mondják, hogy valami gyümölcsös íz van ebben a rombikban, de én most nem érzek most már. Olyan, mint a már túl. De szerintem nincs gyümölcsös íz. Ennek a nagy értéke a koraisága. Egyszerű édes íz. És látványos szép fürtököt szép neven. fajta. Hajrázik a Dubovszki. Aha. Hagytam párat úgy, hogy a másodfürtük is vannak. És jobbak a másodfürtök? Hát így néz ki még egyelőre. De nagyon szép fürtjeid vannak, oda néz. Hát ugye a kötődéskor, virágzáskor eléggé esős idő volt, és nagyon ritkának kóstoljak már. Én még végül is örültem is neki, hogy nem kötött olyan sűrűn be, mert ez nagyon finom amúgy. én már kóstolhatunk. Tavaly annyira nem ízett a Dubovszki, de idén nálam is ilyen Tavaly ilyenkor leveses, nekünk volt egy ilyen jó. hétig esett, és akkor megrohadtak. Most nagyon gyönyörű, nagyon gyönyörű. De ez tényleg azért. Most egy csomó olyan kellemes meglepetés ért, ami tavaly nem volt jó, most meg az idén. És hosszúra metszed, vagy rövidre? Ebben volt egy, én azért egyelőre hosszúnál vagyok, ha nem muszáj, nem metszek rövidre. De a Dubovszki az rövid csapon is jó. Jó terem, most már én próbálgattam, úgyhogy ha valaki ezt meglátná, ezért szívesen beugrana. Úgyhogy... Hát ettől félek is. Az utcától nem félek, mert az utcában mindenkit ismerek, meg mit tudom én. Nézd, micsoda. Kapnak is. Úgyhogy nem is mondjuk el, hogy hol laksz pontosan. Aki szeretne vesszőt tőled ezekből a fajtákból ősszel, az majd megadjuk a e-mail címedet, vagy a telefonszámodat. Ez egy érdekes tőke. Ez annyira megkedvelte most az idén, ezt velikának vettem, és fehér velikának neveztem el, de gyönyörű, nézd meg, szépen besárgul. Ez egy túl tömött is, de a többiek azért nem annyira tömöttek, és szép. Hú, de jó néz ki. És le van rendesen terhelve, nincs vele zöld munka. És nagyon egészséges, nincs még beérve, nem? Nincs még beérve, de megkóstolhatod már. Ez gyönyörű. De micsoda fürt, nem? Hát igen. És jó, van is rajta rendesen. Igen. És az őszi barack? Őszi barack, ez meg champion. Aha. Majd ha mentek el, veszek le és visztek el. Gyönyörű. Gyönyörű, nagyon. Nem fagyott le neked? Nem. Én nem. Nagyon. Az egy nagyon finom fajta champion. Mindig megfogom, hogy nézem. Amikor már, és ez ilyen szütyekos. Szőlőt is szeretem, de ezt talán még jobban. Én is úgy vagyok, a sárga barackot is, még amikor már olyan micsoda illata van. Na ezt félrerakjuk ide a a Greenway mellé. Elviszitek meg, még veszünk le hozzá. Hoztam a Bélának egy kis Greenway-t, de úgy látom nincs rá szüksége, mert semmi peronoszpórája nincs. De azért vannak fönt a friss hajtásokon. Na. De nagyon sok munka van ezzel. Itt van az egyik hojtás, ez a Javelin. Sikerült? Igen, de nem töri magát, látod? Ugyanilyen nálam is. Javelin, hát ez a barna isteníti. Igen, valahol elmegy az erő. Igen. Tudod, hogy egyet véletlenül letörtem. Itt. Látod, ebben megy az erő. Igen, pedig vágtam le, meg a fürtököt is leritkítottam. De nem baj, már itt neked, ha lesz egy-két rügy, ez jó lesz. Csak annyi, hogy maradjon meg jövőre. Megjegyzem, tavaly ugyanígy voltam egy párral, és kihajtott az idén.
Az én ótásom is ekkora a Kozma Pálni, amit zöldbe raktunk, egyszerűen nem hajt. Itt az árkádiák, most ezek elég kis fürtöt hoztak, tavaly egy kicsit túl volt terhelve. Itt hamarabb érik, megérzem a teraszontól, itt az épület kisugárzása miatt. De jó fajta, múltkor Gerő Árpitól kérdeztük, hogy melyik a kedvenc fajtára, és akkor ő rám mondta, hogy az árkádia. Nem egy különleges, egy régi fajta, de igen. Nagy terhelés bír, aki piacra is dolgozik. És megbízhatóan terem minden évben. Pénzt is lehet vele keresni. Itt van a Dunaszki lazúria a barnának, amit az arra 15 helyet adott. És nézd meg, milyen gyönyörű. Ez tényleg gyönyörű. Pont most csináltam egy videót otthon a Dunavrón nálam. Úgyhogy lehet összehasonlításra. Majd mutatok egy másikon, ott még nagyobb. Aha. Na milyen? Kóstoltad? Nem, hát kóstoltam, ilyen semleges íze van. Azért nem rossz. Nem rossz. De még nem elég édes. Még nincs kész. Nézd meg, ez meg a banánlek. Banánlábak? Ja, banánlek. És mi az? És itt van ilyen. Ennek már szebb, ennek már hosszabb a hajtása. Ó, akkor ez jó lesz. De itt van mellette egy ázsia. Sárga ázsia, meg banánlábak, Volples. Ez a banánnek, és ott van a Volples 4. Aha, és sikerültek. És ki oltott? Ezek sikerültek. Most Te oltott? Horváth János itt Vác Rátótról, úgy jó összejöttünk már ilyet szőlő révén, és mondta, hogy ő neki elég jó arányal, és most ő vele csináltuk. No, itt van a híres nevezetes Szimusz. Na. Ő az. Éreget? Nálam is kezd már, de még savanyú nálam. Nem, ez most már nekem teljesen jó. Tessék kóstolni? Ez nagyon jó. És mag nélküli muskotályos. A kameramenem is megkóstolja. Ez azért nagyon jó szerintem ez. Ez 10-ből 9, nem? Igen, ez... Kismész Cimusz. Ez világbajnok muskotály. És van még a másik sláger, itt a Prima Ukrajna. Igen. De itt a Cimusz most jobb. Ennek még kell. Pedig barna már magja, de még kell neki. Sokkal édesebb. És ez mi? Igen, az még a régi Pannonia kincsem, ez az eredeti. Ebbe is lett. Cimusz volt itt most a legkomolyabb. Itt is lett oltva egy avatár. Érdekes az avatárnak, nem tudom, hogy aztán avatár-e. Ilyen barna foltos a levelem. De csak itt van mellette a... Figyelj, az még be is vörösödik. Igen. Ősszelnek a levele az avatár. Muscat Dubovski. És van egy barna féle szintén, amiről leesett a címke, és nem tudom, csak úgy azt és az is sikerült. Barna féle. És itt látod, itt a 3 mind megmaradt. Van, ahova beletettem 4-et, és egy sem maradt meg. A Moldova, a legkésőbbi Moldova, igen. Itt van mellette a Bajkonur. Hát ez még ilyen vegyes magyar tarka. Az meg a hamburgi muskotály, de ez egy érdekes hamburgi muskotály, de ez azt mondták nekem, hogy akitől kaptam, később. Hogy korai hamburgi muskotály, de nem nincs benne az a nagyon erős muskotály íz, ami... Ez szerintem nem is az. Én szerintem sem. A hamburgi muskotálynak olyan erős, igen. intenzív muskotály. Később érik, ez már majd, hogy nem kész van. Ez úgy néz ki, mint a Moldova, de korai. Nem tudom mi lett, de ez nem hamburgi muskotály szerintem. Igen. Így a Bajkonúrok. Aha. Hát most nagyon szépek nálad. Mi, hogy permeteztél te? Szokásos? De, vagy többször nyomtál? Én nekem a védelemre 3 elvem van. Az egyik az, hogy az immunrendszerét az egész tőkének meg kell adni. Tehát ősszel megkapott marhatrágyát, tavasszal trágyalét, plusz ezt a barnaféle kombinált műtrágyát. Ja, ortofruttát. Akkor júniusban ugyancsak kapott még egyszer trágyalét, meg a barnaféle műtrágyát, és minden permetezéskor vagy vuxál, vagy voldünger, vagy valami levéltrágya, hogy legyen erős a tőke. Ez az egyik. A másik, 5-ször permeteztem, és mindez 5-ször mással permeteztem. Igen, én is váltogatom, de én most elmentem nyaralni, nem néztem rá többször, nekem nagyon elkapta a peronoszpórát, de hát nálad nagyon jó állapotban van. Itt is az van, nézd, ha fönt, ugye az új hajtásokat kapja el, van egy kis, és rögtön, ha látok valahol, hogy van, akkor mit tudom én, mindjárt lekapom. Ezzel levágod, micsoda céleszköz, oda néz. Azzal vágod?
Igen. Hát ugye létrával kéne oda fölmenni. Most pont a Borisszal beszéltem, ő mondta, hogy a peronoszpóra a leveleket végülis tönkreteszi, de fürtökkel már ilyen állapotban olyan nagy gondot nem csinál. Ilyen most már a lisztharmatra figyeljünk. Szindikátod van-e neked, vagy lá? Nincs. Mert az tudod, a tavalyi oltás. És sikerült. És itt a kozmapálné muskotá is. Az az egyik kedvencem. De még nincs beérve. Nincs még beérve, de már kóstolható az is. És a szindikátról azt mondják, hogy ilyen bazi nagy szemeket hoz, és ez nem hozza, nem tudom, majd meglátom, ha beérik, milyen fönn van a tigin. Nekem tavaly is úgy tetszett nálad, hogy ilyen magas, lugason van az egész, és össze-vissza oltva minden fajtával. Hát itt van, azért most egy kicsit, ez szépen az a Jupiter. Ja, ilyen fürtje soha nem, itt van már 20 éve. Ez a Rea. Ilyen fürtje, igen. De ilyen fürtje soha. Többi nem ilyen. Nem egy rossz ízű fajta. Nagyon jó tavaly ízű különben, nálad is de érzékeny, azt figyeltem, hogy érzékeny. Hát, tessék. Meglátok egyet, akkor nyiszd le. Akkor már téped is le, miért ne terjedjen tovább. Dunavszki lazúr, ez a tavalyi újítás, még mindig az van ráírva, látod, hogy Lamborghini. Ja igen, de Dunav lett. De Dunav lett, igen. De ez nem úgy néz ki, mint nálam a Dunav, egy kicsit másfajta. Na most ott van, majd oda az a rendes Dunav, amit máshonnan meg. Ez szebbnek tűnik. Most a barna nem hiába mondta, hogy ez egy nagyon jó fajta, hát azért nézd már meg. Igen. Ez tényleg gyönyörű. Ezt bárki megnézi, biztos, hogy szeretné megvenni, ha hozza ide valakit, aki piacon. Itt van egy ilyen karmakód. Ez jó ropogós. És itt megint itt van a Prima Ukrajna. Ez a kis látom, ezt már te kóstolgattad, mert ez... Ami még nekem kellemes meglepetés, a ruszlán. Ez azért most, ez sokkal finomabb, mint ott elő. Ez már érettebb. Ez egy nagyon, nagyon erős tőke, ez egy 40 éves tőke. Hát ezt látom. És ebben hány fajta van óta? Ebben már ott van a karmakód, itt van a Prima Ukrajna. Fú, de érdekes, ez milyen levele van? Ez is ez ilyen nem direkt termő, de ellenálló fajta, ez a ruszlán. Ja, ez a ruszlán. Nézd milyen gyönyörű fű. Fú, de szép. És gyönyörű hambas kék. Ez honnan van neked? És már ez jó? Lehet kóstolni? Kóstolni, nyugodtan lehet már kóstolni. Finom lesz, de még nem elég éles. Még nincs kész teljesen, de már lehet. De nagyon tetszik ez a levél, szinte nem is szőlőlevél, nem? Igen. De ott van a dinka, ugyanígy. Igen, tavaly hozott 5 méteres hajtás, gyönyörűen beérlelte. És a tavasszal nézd meg, nem hajtottak ki, a szemek elfagytak. És itt volt a barna pont, és én leszettem a ojtásról a tekervényt, és azt mondta, hogy nem szabad lett volna, és megfázott a igen? Az volt a baj? Igen, és az volt a baj, és azért. De ugyanígy jártam többfajta oltásra. Itt van egy emír is. Ez is itt-ott hajtott ki, de ahogy látszik is, hogy milyen erőseket hozott, már kevés hajtást hozott. Béla, ez nagyon finom. Ő a kozmapálné. Nem tudom mi, de már nagyon jó be van érve, és nagyon finom, kóstolgatom. Kozmapálné? Kozmapálné. Hát az minden évben egyik legfinomabb nekem. Készülök egy kalcium-kálium adagolásra, meg amit hoztál. No, itt a Velesz. Imádják a darazsak. Hiába rakom oda a csapdát. Én is imádom, ez olyan finom. Nálad is nagyon finom. Igen, tudom, neked kedvenced. Hát mert annyira finom, most mazsolát csinálok belőle. Leszettem 2-3 fürtöt, lebogyóztuk bele a asszalógépbe, most ott megy 2-3 napot, ilyen 40 fokon. Nagyon jó kis mazsola lesz belőle. Na, mik vannak még itt erre? Na, megyünk arra. Ott lesz a blesti a síbalra. Az nem sikerült nekem az ótásom, pedig arra úgy fájt a fogam, az annyira finom fajta. Itt van. Ott van. Már felismerem. Ez tavaly annyira ízlett nekem. És itt van mondd már, a híres, nevezetes muskotályos fajta.
Landis. Landis, aha. Igen, nálam az még nincs, nem áll sehogy se. Ezt meg se kóstolom, biztos nincs még kész, mert ez egy inkább szeptember Még nagyon zöldnek tűnik. És a Várjál, itt van ezt kóstoljuk meg a Béla nem engedett Centennial Seed. Blesztyásít megkóstoljam, mert elcsábít itt a Kismis Stoletjéhez, vagy a Centennial Seedlesshez. Érdekes, ez egy amerikai fajta, aztán mégis Ő az. Stoletje a neve. Igen. De még kemény, kóstold azért. Savanyú? Még odébb, itt a másik Landis. Itt Seedless, is van azt Preo. ott mag benne. Én nem vagyok benne biztos, Béla, hogy ez az. Én se vagyok benne 100%. Szerintem nem biztos, hogy Centennial Seedless. Mert még mag is van benne. Mag is van benne, meg nem olyan a bogyófaj forma. Az egy ilyen vékonyabb, hosszabb bogyós. De jó, szinte ez árkádiás. Aha. Hülye, nem rossz fajta, de ez lehet, hogy nem az. Itt van ez a muszkát pleven. Ez is egy régi bevált fajta, és egy eléggé ellenálló. Eddig annyira nem voltam a Preobrazsányitől oda elájulva, de Én is az idén nagyon bejött a meglepetés, Preo. szerintem gyönyörű. Olyan fürtök, meg olyan bogyók. Pingponglabda bogyók. Na és ez? Ez is még a Preo. És az már jó be van neked térve. Igen, most már... És édes is. És hol a pleven? Az a pleven ott. Ő. Ja. Ez egy régi Ez is muskotályos le van terhelve, és nézd, még ilyen vastag veszőket van. Kicsit korán jöttem, mert most még nincsenek annyira beírva a Nincs, fajtáid. igen. De nem baj. És itt a Lívia. Hát ez milyen gyönyörű most idén. A Gerő Árpinál voltak most ilyen nagybogyós, nagy fürtű fajták. Ez is az itt benn, mi? Igen. Ez nagyon jó. Ez finom. Ez nagyon finom és gyönyörű fürtök. Ez 2 kilós fürtök bent. Nézd meg. Most úgy megzavarta ez már a mai, meg a tegnapi nap, mert elég hűvös idők voltak, meg az éjszakák hidegek voltak. És muskotályos. De jó fajta ez a Lívia, régi fajta, de nem, elfeledett már. Mindenki az új fajtákra megy rá. Nincs Líviád? Nekem nincs, de hát Nem? most elgondolkoztam rajta, ez ilyeneket tud. Igaz? Hát hogyne? Hát képzeld, ez egy fürt, ez annyi, mint ott a hamburgi muskotájon az a 10. Biztos. És milyen színkavalkád, a korall színből, a rózsaszínből, a sárgába átmenet. Ez mind édes. Nagyon szép. Eddig, amiket láttam Líviák, azok ilyen pici kis fürtök voltak, hát ez gyönyörű. Most föltett valaki egy Líviát, ami már tiszta bordó volt, aztán mindenki beleverte a csúfot, hogy az nem Lívia. Preobrazsány. Preobrán. Mit csinálsz ennyi szőlővel? Kinek adod el? Már adogatom el. Itt háznál? Ja. Ide jönnek házhoz. Na, aki szeretne venni most Preobrazsányét a Bélától, tud, mert rengeteg van itt Gödön. Igen. Itt van a Vénuszod. Na, kunyeráltam egy konténeres szőlőt a Vannak Bélától. még konténeresből, ha valami érdekel, mit tudom én, itt van egy ilyen voplesnyi, egy ruszlán. Ezek azok a tieidről vannak szaporítva? Igen, Nyina. Ez egy Nyina oltvány. Nina. Aha. Ott van Na, majd a másik végén soron, megbeszéljük. van egy Éva. Vagy nézd csak, vannak ilyen vadalanyok konténerbe. Aha. És akkor átoltani, mi? Kiülteni, és akkor tavasz, jövőre átültetni. Idáig átnyúlik a barnának a Dunaszki lazúrja. Ez egy szép fajta. Te is így szórakozásból csinálod ezeket a konténereseket, nem? Persze. Idén nagyon vacakul sikerültek. Nagyon. Hát, Nem is figyeltem rá eléggé. ez nem baj, befásodik, jövőre kiüt, vagy most visszakiüteti az ember, vagy jövőre. Van itt Bajkonur, van ebből a
Kodrianka, Aha. Na valakinek kell, akkor tud innen Anyuta. tőled válogatni. van még Dubovszki. egy Dubovszki, Na mi? itt van a nagyra becsült Piostri. te fajtál. Ez honnan? Én adtam? Te veszőket kaptam adtam tőled, és akkor úgy gyökeresztettem. Akkor van itt még egy Prima Ukrajna, akkor ez a Kaszabalok, vagy Bulok, vagy nem tudom, Igen, hogy... igen. Ez a balog. És ez pedig az Alvika, még egy Alvika, és ott két Lamborghini és két Avatár. Na, jók lesznek Így, ezek és itt így jövőre. valahogy így akarnám, hogy egy kis Elengeded. ilyen lugasnak. De mi bajod a Vénusz? Olyan finom fajta. Hát mondom csak ezt, hogy kicsik a fürtjek szeme, és nagy lapú levelei vannak. Van benne az a labruskás, picit ilyen Igen. amerikai Jupiter. De itt van már egy szindikát ojtás benne, nem mondom. Majd győzzön a jobbik. Na. Váratlan vendég, Köszönjük az ország nagy riporterét, az biztos. Ilya Miklós. Üdvözlöm, Szili Miklós. Kezit csók. Pölöskeit mindenki keresi, érdekes módon. Ennek már hagyománya van Gödön, mert van itt a domboldalon egy nagy szőlős, ilyen 904 szögöl minden gazdának, Hát azért, és mert annak van nagyon, íze. nagyon szeretik a pölöskeit. Hát most a pölöskei megkóstolod a Preobrazsénye után Hát mondjuk. Igen. Az csak szép, hát a szemnek kell eladni. Nem olyan Igen. rossz, azért kóstoltam idén már nagyon finom Preobrazsényéket is, a jó be volt érve. Igen, De az meg kell pölöskei várni, hogy a mondjuk sava azért. elmenjen, ahogy a Barna mondja. Igen, igen. Ez egy nagyon érdekes és nagyon kedvencem lett. Velikának kaptam, de nem, a kóstold meg, föntről vegyél egy sárga szemet, innen, ami naposabb. Innen kóstold meg. De nagyon finom. Igen. Csak egyesével. Jó. Nem lehet, hogy ez valek. Nem, mert az ennél sokkal muskotájusabb, meg tömörebb a valek, de biztos nem az. Elég jellegzetes és gyönyörű, szép, nem túl tömör, csak annyi. A fene tudja, mi lehet. Nem nehéz. De szép. Visszajöttünk itt szeptember elején, nehogy kimaradjon valami. De nem nagyon betegedtek azóta a szőlői. Nálam ennél sokkal peronoszosabb. Igaz, én nem is permeteztem meg. Azért 2 hétig rá sem néztem, nem voltam itthon. Temető, darás temető. Van, amelyikben több van. A Dubovszki ez egy jó fajta, én Igen, egyre jobban szeretem. Kacsfürtök, minden. igen, ez egy pedig ma, és itt a kacsfürt. És már szerintem ennek is van íze. Van, már nyugodtan meg lehet kóstolni. Hát. Ez is már kacsfürt. Ja. Meghagyom neked. A Nyugodtan. vevőidnek, ha jön valaki. Igen. Neked van Dubovszki? Egész kertemben a Dubovszki ment tönkre. Miki, majd teszünk Három rá, tőkén Nem hozunk egy rohadt kis el. ládát, és akkor ezt elviszem. Lerohadt? Csupa pernoszfóra, piros levelek lettek. Gyönyörű egyébként. Moldova. Moldova. Van rajta rendesen. Hát a Moldova Érdekes, biztos... hogy beszíneződött, de még savanyú. Igen, de ez milyen jó fajta. Ez majd a ez egy legvégére, de jó tavaly lesz még itt. karácsonykor vettem le róla. Októberben, de jó lesz ez itt a Moldova. Igen. Nekem is van, mint a ragyogfőzött lennének nekem. Aha. Na ez egy érdekes tőke, mert ez kérlek szépen ez a Talizmán. talizmán. És Talizmán. ez az eredeti Borisféle fehér nagyesda, ez pedig egy beleojtott talizmán. Aha. Tehát nézd meg mennyire egyforma. Kóstold mind a kettőt. Ugyanaz. Szerintem ugyanaz. Ez az ojtvány, amit fogok, ez meg az eredeti. Aha. Hát majdnem ugyanaz. Ez most édesebb egy kicsit az erdet. Igen. Ez egy nagyon érdekes, ez a Geliodor. Aha. Eredeti fürtöt nem hozott,
És ez Igen, mind kacsfürt, mind kacsfürt. Ahogy ez kacsfő. Aha, és mag nélküli elvileg, Ez de azért mag van benne. Nem is savanyú. Még nincs kész, de már az ízvilága benne van. De ez az lesz. Az Éva haj az rá, látod? Ilyenek az Éva bogyói Aha. mindez. Csak az már tegesen élet. De már nincs mag. Az a baj, Jodorra ilyet szeretnék pont egyet vagy két tőkét. de piacra ez nem biztos, hogy jó, Ne, nem? az magamnak. Magadnak, Hát úgy, mint mert a velez mellé. Hát Jó, a de velez- vele- De Veleznél piacon is a finomabbat, reklámnak jó, hogy kiteszed oda magad elé Az nagy kacsfürtöt, fürtöt. és akkor reklámnak. az De volt. veleznél finomabbat még nem nagyon találtam. Húj, de Első Ú, de oltásom kegyetlen. volt, vagy oltásom volt, és két fürtöt meghagytam rajta. Legalább kilós volt mind a kettő. De locsolva. A cimusz az már a És az lekopott, korai, nem tudtam, hogy korai a velez. nagyon korai. Az nagyon korai Az, volt nálam az az első. Nekem is az volt az első. És jó mazsolát csináltam belőle. itt Na, Egy- nem kell keresnem mi fenét. egy tőkébe Nagyon jó. 3 oltás van, és szerencsére mind a 3 megerett. Ez egy avatár, Na, ez egy avatár, Lesz akkor itt itt neked. van egy muszkát Dubovski, aha, az is finom. és ez egy barna fél, amiről leesett a címkem, majd jövőre megmutatja magát. Elég szép Majd hajtásokat kiderül. hozott. De nézd meg a Prima Ukrajnát. Még mindig Az Itt nem ez a Prima Ukrajna, itt az alsó kar. Az még a Pannonia kincs, ez volt az eredeti tőke, a Pannonia kincse. Nincs itt Prima Ukrajna, hol van megettétek már. Azt már megettük a Prima Ukrajna, de másik tőkén majd itt még van. meg... Az, igen. itt van egy kis Prima Ukrajna. Igen, az egy kacsfürt. Na, le is jött. De majd ott a másikon lesz. Ismerem. Nekem is van. Másikon lesz. De nézd meg, hogy mekkora haj. Finom Ez, muskotályos. figyelj ide. Az- Ez oda fölmegy. A közé tartozik az enyémbe is. Fölmegy a Prima Ukrajna, ott megfordítottam a kanyarba, Jött jön fel. vissza, és itt a vége. Úgyhogy vesző lesz bőven a Prima Ukrajnából. Azt Hát ha beérik. le is csíptem neked a végét, hogy már Igen, érjen. már ezeket most már tényleg. Sunyin, elvégzem itt a És fölösleges itt van munkát. még a Javelin, ami érdekesség. Hát nem nagyot hajtott, de remélem, hogy megmarad. Az reméljük az lesz. Az egy nagyon értékes, Ennyi. Itt drága fajta a Javelin. Aha, mekkorát hajtott? van. Ennyit hajtott, nézd. Aha. 15-20 centi. Jó van, jó lesz ez. Ott, ha már pár ügy itt beérik, akkor már az megindulja. És most az idén meg 4 métert hozott. Mi ez? Az egy Preónak Preó, a aha. kacsfürtje. Ezt csak azért mondom, ezt én követtem el egyébként. Azért, Te hogy- oltottad? Persze. Mi sok többit is. Te hogy oltasz? Van valami? Ő hajtott nekem nagyon sokat, Trükköl. nagyon. Trükköm annyi, mindenkinek trükk, hogy Ő- előtte 2 vödör vizet beöntünk a szőkének. És az a trükkje neki, hogy 2 vödör vizet, hogy induljon el. És utána nem egy napot áztatni, legalább 2. A másik az oltócsapot meg nem novemberben leszedni, hanem január elején a fagyoknál. Hogyha nagy fagy jön, mert mikor már elkezd élni, elkezd a keringés menni, akkor kell lecsapni. Most ha ebbe a tőkébe oltasz, akkor ide aláöntesz előző nap, Így van, így Két van. vödör így vizet? van. Így, 2 vödör vizet ide csapni alá. és akkor másnap 2 nap múlva. de megvárod, hogy esős idő legyen, vagy? Akkor már annyira nem befolyásolja, de mi ezt olyan melegbe majd beleégtünk, itt olyan meleg volt. És tudod mi? Mi napközben oltottad? Igen, mert hiába jöttem reggel, annyi sokat oltottam, hogy Igen, nem értünk egész a nap végére. oltottuk. Vagy május közepén? Hát olyasmikor. És tudod mi, az ő trükkje még az, hogy ő csinálta a leghosszabb vágást, tehát 5-6-7 centire mind a két oldalán, tehát nagy felületen találkozott az alanya nemessel. És azt És a tetszett. legtöbbje megmaradt, mert Igen. tulajdonképpen A már nem olyan szindikát, rossz időre. ez is egy brutális a szindikát. Most már Szindikát? szindikát. Hát, Egyesével. hú de finom. Finom. Gyönyörű. Nem tudom, hogy ez az-e, mert vagy az nem volt az, mert amit kóstoltam Gecsén Szindikát, az ilyen hatalmas bogyók voltak. Hát az Éppen az igazság, hogy, nevettünk rajta, hogy pingpongozni lehetne vele. hogy Ezek kisebb bogyók, de viszont nagyon finom. azt tapasztaltam többnél, hogy az első évben kisebb bogyót hoz, a Ah, következő Ja, ez évben még csak már első éves. ez még első éves. Úgy itt mellette valami iszonyat finom valami van, ez a pici. Az a kicsi a kozmapálné. Óha.
Felismertem az ízét. Itt is van még Igen. kozmapálni. Vegyek le neked? Elviszed? Nem az éjjel szőlőjén jöttem, No jó, hát hanem megnézni, hogy itt szeptember elején mi újság nálad. Finom. Ez meg a Az meg a Jupiter. Jupiter Rea. Igen. Ez a Jupiter. Az még nincs kész, de Mag nélküli. már a sötétebb szemeket lehet Jelen kóstolni. van, de mint a nagyobb szemek lennének nekem. Nagyon meg van terhelve ez a tőke. Savanyú. Mert Savanyú, de jó. ezen a tőkén, a Jupiteren kívül itt van egy Black Magic, Aha. itt Van. van egy Emir, nézd meg ezt a gyönyörű Az Emir, igen. Nekem nagyon bejött. Az szép. és ez pedig ugyancsak a Black Magic, az van itt végig. És ott van egy Nizina, az egy másik tőke, a Ja, igen, Nizina. Nizina. Szereted a Nizinát? Ez nagyon bejött, ez szép. Kóstoljátok az az... Ez szép. Az Emir milyen? Emir, tessék, az Emir. Te kóstoltad? Szép, látványos, nagyon. Sok lé van. Olyan leveses, hogy De milyen? kis spriccet 10 centire. Nem elég édes, nem? még, Nem édes, de még én szerintem ez még nem érek. olyan, mint a vízibombába haraptam volna, azt kiplöccent. Ez is első éves, tehát lehet, hogy még ez jobb lesz. De most még hozom ezt. Ja, csak le. Ja, ugye tegyünk, mondjad, hogy melyiket vegyük, Ó, vagy majd a melyik végén majd megkóstoljuk. Majd a legjobbakat. A legjobb. Így van. Itt van egy barnaféle ojtás, Miki. És van rajta fürt? És van rajta fürt. Ez az egyetlen idei ojtás, és van rajta fürt. De sajnos nem tudom a... Dinka. Van? Még nagyon nincs kész. De leesett a címkéje. Van rajta 3 fürt. Igen. Hát azért nincs még kész. Dinka lesz. Nézd meg. Színe szép. No, itt van egy kis Oscar. Hú. Jó néz ki, de mindenki szitta, aki Igen, eddig még mindenki szitta. mindenkinél De elrohadt. nézd hogy- meg, hogy megrázom, tele van muslicával. Hát, És itt vannak Ilyen a... volt az enyém is most. Ez a rohadós fajta. Igen, És igen. se íze, se bűze, de a muslincén Igen, igen, látom. Nézd oda, hogy kiválassza a Szép, muslinca. formás, meg minden. Kiválassza a muslinca a legrohadósabb fajtát. Igen, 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 igen. hát jó, hogy jöttél ilyen hordárnak. Úgy van. Mondom, szimpatikus, itt vagyok közel, hát mondom, kérek egy időpontot, hogy meg tudjam őt látogatni. Ide És jöttünk, egész aztán, jó viszony kialakult aztán, köztünk. aztán úgy törtünk. Kell a jó kapcsolat. Én nagyon Ő az Árkádia. Ő ott. Aha. Nézd meg, szépen. Szép az Arkádja, nekem kisebbek a bogyói. Érdekes, Lehet, és hogy jobb, mert nem, nagyon sok van nem rajta. találtam olyan kényesnek, mint ahogy be volt harangozva, hogy a lisztharmat, meg minden, hogy bántja. Válasz ki a szebb fürtöt, és veszem le neked. Hagyjad, nem. Ez nem az. Hát pedig ez a Ez Boris-féle Nizina. Ez nem, de nézd oda, milyen bogyók. Igen, nagyon szép. Fú. A Nizina az ilyen kerekebb, bordósabb. Akkor ez milyen lehet? Mi lehet? Na, valaki meg tudja mondani? De szép fajta. Szép. Na, ezeket úgy képzeljétek el, hogy ezt most mind tavasszal, májusban ültettem ki 10-20 centis hajtásokat. Szicília, ökokertől van, oda néz, dupla hajtás, Aha. nézd meg, Fú. Beérik, lesz vesződ még belőle. mert lesz belőle. Reméljük lesz. az is. Akkor ott a parfüm. Na, az is van. Jó van. Az érzékeny látszik a leveleken, látod, hogy a Igen. De nagyon finom. parfüm. És itt van a Crimson. Crimson, aha. Crimson Zindes. Ez viszont ennyit hajtott, nézd meg. Ugyanazt kapta, mint az összes többi. Ez Oltvány? ennyit hajtott, ez meg 5 métert. Ez meg Oltvány 50 vagy centit. saját? Hogy? Oltvány? Nem. Saját? Az oltvány. Az oltvány. Ez is oltvány, megjegyzem. De ahhoz képest jó nyomja. Kérlek szépen a világ legfinomabb szőlője, a Landis. Menjünk át a másik oldalra, mert Az ott biztos jobb. nagyon finom. Nekem is az egyik kedvencem. Ezt kóstoljátok, mert ez volna a Kiss Me Stoletier.
Vagy Nem a az. centeriál zéd lesz. Egy landis. Ez van, Itt és a az landis. biztos, hogy landis. Ez is az. Ez ugyanaz a tőke. Ez amit fogok, Ez. ez a centeriál név. De landis. Az íze is. Nézd meg, és itt ez mellett, ez a echte landis, Biztos, hogy landis. Ez landis. Ez Ja. a 100%. és akkor most ez a valódi landis, Még- Nem, ez jobb. az is, de a színe is egy kicsit, ha megnézed, olyan aranyosabb a színe, tehát nem azonos fajta a kettő szerintem. Ez nem landis. Ez szerintem Pedig ez landis, ez biztos ez nem. papírforma szerint ez a landis. De nézd meg, ez nem landis, ez olyan Arcadia lenne. Az íze is, és ez a landis. Lehet, hogy az a landis. Ez a landis, össze van 100%-ot cserélve. Én is megerősítem, hogy az az, Ez biztos az. mert A levele is, meg az íze is. Na Hát hát ez meg ennek, szerintem Arcadia. Nézd meg a levelét, igen. ez az Arcadia. Ez meg landis. Cseréld meg a címkéket. Hát Kitaláltuk. akkor, látod, már csak ezért is érdemes Ja. volt összejönni. Bélának segítünk itt a fajta beazonosításban, már ezért érdemes. Több szem többet lát, ugye, sok helyen kóstolunk. Ennyi szőlő között nehéz megállapítani, Önnél? melyik micsoda, de ezt legalább megfejtettük. Na itt a Belestem már itt a Lívia. kulisszatitkaiba a Bélának. Már ez lekopott teljesen, nézem. egy fürtöcske lett volna rajta. Azt nézem, hogy Láttam volna, hogy akkor melyik a lévia. még egy kacs fürtöt Nincs egy se kacs látok fürtse. rajta. Máshol nincs De lévia. brutál, nincs, ez az egy tőkén van, de nézd meg milyen brutál növekedésű, milyen vastag. Az még ott Nem, a az Preu. Bravo. Nézd, olyan vastag vesszői vannak, tavaly ugyanez volt. Ja. A végre! Normális termést hoznám. Igen. És Azért a másik oldalt is úgy másik oldalon is van 3. Egyet letörtem véletlenül. És nézd meg, elég tömör és nem rohadt. De még nincs kész. Még fűízű. Az én manikűr fingerem kisebb fürtök, és már rég leért. Akkor az nem az. Manikűr finger. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Ezt landisnak vettem a Borisztól, és nézd, gyönyörű, szép, látványos, Hát ez az. olyan, mint a Cicília. Ez az. Ez landis? Landis. Igen, hosszú. Kóstoljon. De benne van az az íz, ez a érdekes, frissítő, formája- ilyen hozzás íz. Formája alapján, Forma alapján nem landis. Vagy nekem nem. mert tudom. ez, Hát, a fene tudja. Szerintem az a gyanús. Az szerintem az lesz. Most kicsit hosszabbak ezek a bogyók. Landis íze van. de nem ordít a muskotár belőle. Nem, hát az ilyen enyhe muskotályos. Itt van a Barnának a Dunovszki, arra 15-je, ami Dunavszka arra lazul. 15 helyett. Hát most a Bukovic Jánosnál készült filmben elmagyarázza a Bukovic János. Hogy a Hogy a- borszőlő Nem, azt magyarázza, hogy a Dunavszka lazur az nem a Dunav, hanem egy picit másfajta, és be is mutatja, hogy mi a különbség. Hát Eszka. én eszkának gondolom. Korai tőke pusztulás, de amúgy meg terem, nem? De terem, tehát már korábban is tapasztaltam, és azokat tőből kivagdaltam. Megyünk az anyutához. Na, oda menjünk az anyukához, aznak ez izgalmas. Na, és Anyuta, itt van a kedvenced, mi? Piastri.
tőled van, Tőlem, de idén csalódtam benne. július közepén ültettem Nap- ki. És mi van az idén? Miért csalódtál? Mert berohadt, úgyhogy Jó. napos helyre ne árnyékba ragd. Csak azt nem értem, hogy tudtok ilyet termelni egy év távlatából. Ha megőrülnék, ha nekem ilyen volna. Ha nem érjél a 1,5 métert, kivágom. Na jó, de ez július közepén, egy hónappal ezelőtt ültettem, másfél Nagy jó hónappal. lesz, ez már be van érve, nézd meg hány rügy. Figyelj, elmondom neked, Itt amit visszavágod, gyökereztettem az a kész. faiskolába. Kivettem egyet, július akármikor szabad gyökeresen, beültettem, ekkora volt, körülbelül 1 méteres. Nézd meg, ez együtt lett töltve 2 Lamborghini és 2 avatárot belül. Lamborghini, a gyönyörű szőlőket a legkietlenebb részre ülteti. Ez egy Prima Ukrajna. Na, az nem fogom szaporítani a Prima Ukrajnát. Miért nem? Hát pedig az egy elismert nagy szám. Hiába, de nem Gömbölyű, csinos, nem nagyon- nem piacos. nagyon Tudod finom, eladni. Nagyon finom. Finom, de nem tudod eladni. Ha te De a piacra szláva dolgozol. Ukrajna az igen, az fain. Az igen. Az vágja. Itt még savankás nagyon a pöröskei, ahol több napot kapott, már jobb. Szép amúgy. Na, itt az egyik keresett, Na, vajon. anyuta. Anyuta lesz. Ez az anyuta? Igen. Akkor ez ma 6. átvágás Borisztól. Anyutám. Hát hasonlít a Líviára. Csak később. Igen. Jó, akkor Kóstoljad még. körülbelül négyet Még- kaptam. Még mindig semmi íze. Ez még ennél is később, ez szeptember eleje van. Majd én veszem maga, nem kérek én ebből annyit. Megint ott az a késői Katalónia, az az anyuta. Meg kell, hogy mondjam, hogy ilyen, én naponta körbejárom abban a pillanatban meglátok egy hibás Na, igen. fülszemet, akkor már szedem ki. Megőrülök, ez az anyuta, hát egyszer nem igaz. Az. Ez gyönyörű, ez nagyon szép szőle. És ez olyan iszonyat finom, ha beír. Ezt a piac is csípné neked. Most ma se tudom, hogy majd melyiket És ez majd szeptember végére érik be Az itt. a lényeg, hogy Igen. a térési időt egy kicsit. Itt nézd meg a 2 anyuta között milyen különbség van. Ez még zöldebb. Ez még később. Ja. De ha megnézed a leveleit, érzékeny a betegségre. Most már ez is kezd színesedni azért. Be is kell majd hálózni. És nézd meg, itt a harmadik, ez mintha nem is anyuta lenne, mert ez meg annyira előre van már. Érdekes, mi? Vagy ez lesz az anyuta. Vagy ez lesz az anyuta. Nem tudom. Hasonló, mint a másik, csak előrébb van. De lehet, hogy ez az. Anyuta lesz. Itt még nem muskotályos, nem jön ez a ütős íz. Ez nem édes. Lehet, hogy ez Nyomjál neki valami cukrot, Béla, káliumbombát. kapott káliumot. 2-szer permeteztem már a Grain-nel, Greenway-je? Grain-vel. Aha. És mi, Na itt van megint Mi a tapasztalat? a Jupiteren. jó sok van neked belőle. 3 tőkőm van. Ez az egyik legfinomabb itt No. nálad. Mondjad melyiket, még ezt leveszem neked. Nem, jó, max Figyelj, ezt a hát ha picit- ízlik, akkor miért nem? Jó. Azt hiszik, nekem nincs szőlőm. Hogy... Na, Igaz, nálam elrohadt és most. még a Preo. Hát ezek tetszenek a Preónak az ilyen kis Kis kacsfürtjei, igen. Mindenhol van. Itt a másik, itt volt egy nagy barackfám, kivágtam, mert 10 év alatt egyszer termett. És itt is olyanok vannak, hogy a bananász, Red Globe, Nina királynője, Az a cékláid elég jó. Dolgoznak. az a mangold, amit az elől van, ott van a túlsó vége, az a cékla. Igen, igen. Ez meg a mangold. Ez a mangold, igen. Szereted? Hát úgy, mint a spenótot olyan főzeléknek, úgy csináljuk, fokhagymásan. Úgy szokták köretnek is. Kis lepárolják fokhagymával, és Igen. a hal mellé, vagy krumplival Na, ez a Kismis Mega. Ezen mondom, hogy inkább Kismis Mikro nevet adtatták. Igen. Mag nélküli, de hát átújításra kerül, mert De finom fajta, tavaly kóstoltuk, most Igen. nincs beérve.
A Vénusz, várjál, valahol van még Vénusz. Sok érdekes dolgot találtunk, Na, ez- beszéltünk. Sok. Köszét Jánosnak is, hogy... Ez a Vénusz. Ez a Vénusz új, de jó. Na, ott van a konténeres Vénuszod. Engedj, beteszem a kosárba. Nem kóstolod meg? De. Ismered a Vénuszt? Olyan, mint egy direkter. Na látod, én még a Vénuszt ezért nem szeretem, hogy Igen. nézd meg mekkora. Mondom, Direkt. olyan, mint a levele is. Olyan, mint a direkt termő, de jó íze van. Jó, jó. És korai, és mag nélküli. No. Nekem van a kertbe egy nagyon régen, 40 éves, vagy még régebbi. Még ezt akartam mutatni neked, amit már egyszer kommunikáltunk róla, a Tarantino. Igen. Megfogta. Ő az. Vírus az enyém. Nézd meg. Megmarad. Meggyérítettem, De van és rajta fürt. nincs rajta. De itt ez a másikon van, igen. Tarantino. Ott a kis Tarantino. Kóstoltad? Nem. Kóstold meg. Ez jó lesz. Most jó ízom. Mind a kettő. Ez erősebben. Meggyengítettem a tőkét, mert nem akart hajtani. Adtam neki a trágyalét, meg a nitrogént, és egy kicsit beindult. Vegyek még neked ebből a Jupiterből? Ne. Inkább Mégből, mit ma? ebből a Kozma pálnéból. Na várjál, Ez az egyik kedvencem. Közben el is búcsúzunk. Találkozunk. Következő alkalommal is. Köszi a bemutatót. nagyon szívesen. Legközelebb már főzünk is valamit. Jó. Ne csak kóstoljunk. Jó, akkor összehozunk egy kis társaságot is. Jó. Bográcsozunk. Viszlát. Na, a legjobbakat. Várunk mindenkit, lesz sok vesző, lesz gyökeres, minden Veszük minden ősszel. új fajták, Good. a Pestet. parfüm, a bananász, tenteriát, stb. Minden a nagyszerű. Örülök, hogy János barátom is itt volt. Én is köszönöm. Sok tanácsot az oltásról. Majd elmegyünk hozzá is. Meg köszi a szőlőfuvarozást. Szia!